Finom puha a lepedő. A vérellátás rendben van. A donorszövetek esetében a kilökődés veszélyétől tartunk. Olyan gyöngéd érzés. Néhány napig még az lesz. Érzek némi duzzanatot, de ez nem szokatlan. Nagyon érzékeny. Egészen végig. Valahányszor hozzáérek. Olyan, mintha... Nem is tudom. Amint eltávolítjuk a varratokat, a rendkívüli érzékenység enyhülni fog. Azért remélem nem múlik el. Szomorú lennék. Esetleg elszakíthatom az új szűzhártyámat, amikor így érek magamhoz. Javaslom, hogy inkább más testedzést válasz. Többé meg ne lássalak itt. Soha.